hanem a mélységgel. Amikor még nem volt ég, nem volt nap, nem volt remény, csak fekete víz és benne az első álom. a Leviatán. Ne nézz a mélységbe, mert visszanéz rád. Ne ejtsd ki a nevét, mert felébred. Leviatán, árnyéka elnyeli a hajnal. Leviatán, lélegzete vihart szül. Leviatán, megtöri a királyokat. Leviatán, a tenger az ő szíve. A hegyek csak hullámok voltak, a városok csak porszemek. A királyok csak nevek, Minden birodalom térdre hullott, mielőtt megpillantotta egyetlen személy. A lányok énekelnek tenger mélyén hínár sírban. Hangjuk nem a halálé, hanem az ébresztő. Mindig figyelik, ki hajózik vakon. kinek lelke, Díjul szolgálhat, kinek vére, megszenteli őt. szelit szolgák ők. A név a nagy úrnak. A csillagok eltűntek az égről, Nem arra tartunk, a tenger elnyelte az iránytűt. nem látod? Nem a vihar jön, ő az, ő emelkedik. Mindenki kapaszkodjon, és imádkozzon! Irgalom a mélységből! Az égbolt szürke, a horizont reped, már nem csak víz, ami az áldozatot követi. Fekete csápok érik az oromzatot, tengerbe omlik a vár, a kikötő a trón. Nincs menekvés a földön, hol az óceán úr lesz. A térkép kifogyott, A történelem végpontja, az ő állkapcsa. emelkedj, A mélységből tört szét, az eget nyeld el. a fényt. csak a sötétség. Hullámból született, árnyból koronázott, az ősi tenger örökké emlékezik. Leviatán, A világok rémálma, Leviatán, a mélység koronája, Leviatán, az istenek bokása. Leviatán, Árnyéka már itt van. Nem a Leviatántól félnek, hanem attól, Hogy egyszer valóban felébred.
Én vagyok az árapály. Én vagyok a vég.